Nyíj ki! Nyíj ki! Azon az ajtónak, hogy nyíj ki! Na, Akkor kinyílik! nyíj ki! Mit csinálsz? Hát de nem jó hely, mert nem nyílik ki. Nem nyílik ki. Már kinyílott. Na. Na. Ez van, mert még koncentrálok én. Még olyan ember kell, ki kocsmába nem jár. Meg olyan asszony. Na, Jakus. Na, Melyiket ülhetőjüket? Azzal, vagy azzal? papírra. Ez egy tudja, se így. Én így szoktam. Egy törés, egy guriga. Ha. Megnézed a végét? Bezújtom a bulipapírt, ezt úgy töröm kösögjön. Na. De ne játszélj! Szeret meg felkeltás, igen. De itt no felső víg. Most is begyújtod. Ezt nem. Na, a felső víg. Szereti. Fos van benne. Szereti? Na csak hálva, most már elpirulok hely. Na, de ne piruljál. Mi ez a büdös? Kakáló. Nézd ezt a büdös. Nézem. Jó helyen nekem. Van kakáló hely. Van. Nem szereti. I know. Van kakáló. Itt a kakáló nyílás. Jó van, hogy a nál is. Legközelebb úgy szorok feladunk be senkibe. Megcsináljuk. Megcsinálom. Nem szaros, nagyon alog. Nézik kakás. A vaku bekoszolódott még. Nézik hájakus kakás. Elmosódott a kép. Nézik kakás. Kakás. Nem szereti. Bontsuk a másik budik. Neked egy fél csomag budipapír nem elég egy kitűrd egyszerre seggedet. Én clean tisztára, olyan tisztára szoktam én, mint a kezem. Megmosom. Ami meg bemarad, bánja a geci. Bánya vastok. Bánja a Na, kakáló nyílás.